Köszöntöm a Világnézet hallgatóit és nézőit, én Tamás Csilla vagyok, és itt vannak már velem a stúdióban vendégeim, Kis Rajmond, a Matthias Corvinus Kollégium diplomáciai műhelyének vezetője, és Megyeri Jonatán Rabbi, a Neokon főszerkesztője. Szervusztok, üdvözöllek benneteket! Jó reggelt kívánok, köszöntjük a hallgatóinkat, nézőinket! És Jonatán ismét csatlakozott hozzánk, minden hallgató tudja, hogy miért, ugye az Irán megtámadta Izraelt a hétvégén. Igazából rengeteg forrásból tudnak tájékozódni, és tudtak tájékozódni a hallgatók és a nézők, úgyhogy szerintem mi nézzünk a jövőbe. Nekem egyetlen kérdésem van, hogy hogyan tovább, visszavág-e Izrael, jó-e, ha visszavág, mi az észszerű megoldás most, Rajmond? Úgy tudjuk, hogy igen, de szerintem nagyon bölcs lenne, majd a rabbi vitatkozni fog velem, hogyha most nem tenné. Október 7-én a borzalmas Hamas terrorcselekmény után egy emberként, ahogy most is, beállt a Nyugat, Egyesült Államok, az Európai Unió vezetői Izrael mögé. Majd elindult a háború, elindultak a szárazföldi műveletek Gázában a Hamas ellen, és érezhető volt, hogy folyamatosan fogy a nemzetközi megítélésben a levegő Izrael körül. És azt gondolom, főleg most ez egy óriási katonai siker Izrael számára, Izrael és a szövetségesei számára, de a nap végén ez izraeli siker, hogy ebből a óriási számokban is, rakétákban, drónokban több mint 300 szerkezetet lőttek ki, ahogy ezt Robi barátunk mondta, ez körülbelül 1-2 havi mennyiségnek felel meg, amit Oroszország Ukrajnára kilő, tulajdonképpen semmit nem ért el Irán, hogyha valóban ez volt a célja. Én azt gondolom, majd utána be is jelentette az iráni vezetés, hogy részükről lezártnak tekintik ezt a visszavágást. Ugye ma egy hete pont beszéltünk a damaszkuszi nagykövetségnek a megtámadásáról, és azt gondolom, hogy most pont azért, hogy folytathassa a Hamas elleni küzdelmet, és meglegyen az a nyugati támogatás, amit elvesztett az Egyesült Államok és az Európai Unió részéről. Én azt gondolnám, hogy mivel nem volt semmilyen kár, ez most nagyon diplomatikus lenne és bölcs. Vitatkozik-e a rabbi? Részben vitatkozom, de csak részben, és érdemes szerintem, hogyha erre megengeded 1-2 percben a pro és kontrákat felvázolni. Ugye a Rajmundnak tökéletesen igaza van, ez egy elképesztő méretű támadás volt Irán részéről, abban a tekintetben, mármint a kilőtt légi harci eszközök tekintetében, drótok, balisztikus rakéták és egyebek, mintegy 400 ilyesmi repült Izrael felé. Egyébként Iránból, közvetlenül Iránból, Irakból, az az iráni légibázisok, iráni katonai támaszpontokról Irakból, és egyébként a Hezbollah libanoni terrorszervezet, Irán által pénzelt terrorszervezet, a jemeni hutik, az szintén Irán által pénzelt terrorszervezet és felfegyverzett terrorszervezet által. Most ugye alapeset, ez történelmi jelentőségű abban a tekintetben ez a támadás, hogy soha Irán nem támadott még, az iráni földről nem lőttek ki rakétát más ország területére, leszámítva a 80-as évek elejé irak-iráni háborút. Tehát az iráni rezsim 79-es fennállása óta ilyesmire nem volt precedens, még egyszer leszámítva azt egyébként elég rossz emlékű háborút, irak-iráni háborút. Irán a piszkos munkát mindig proxikkal végeztette el eddig, és most is tulajdonképpen ezt teszi a Hamas által, a Hezbollah által, a Hutik által, az iszlám dzsihád által és más terrorszervezetek által. Izrael nem teheti meg, hogy nem ad választ egy ilyen lépésre. Egyébként egy téveszmét szeretnék, hogyha megengeditek 20 másodpercben eloszlatni, az pedig az, hogy Irán végül is válaszolt, hiszen Izrael likvidálta a terrorista vezéreket Damaszkuszban, és ez egy jogos válaszreakció volt. Az iráni logika alapjáni jogosságot én nem vitatom, ugyanakkor azért azt kell tudni, hogy ez nem úgy kezdődött, hogy Izrael likvidálta azokat a terror vezéreket, hiszen Irán évtizedek óta pénzeli, fegyverrel támogatja és tüzeli ezeket a terror egységeket, és egyébként egy igen cinikus és kétszínű és gyáva módon fölteszi a kezét, hogy nem tudom, miről beszéltek. Én a világ legártalmatlanabb
világ legártalmatlanabb állama vagyok, miközben ezt csinálja. Tehát azok a terrorvezéreket, azokat ki kellett iktatni, mert ők a legveszélyesebb terroristák egyikei a világon. Oké, ezt azért érdemes lefektetni. Nos, tehát, hogy Izrael válaszreakciót ad, de az egészen biztos. A kérdés az, és kell is neki egyébként szerintem, a kérdés az, hogy mi lesz ez a válaszreakció, és itt van a kutya elásva, ugyanis, hogyha közvetlenül az eszkaláció veszélye, és ahol az izraeli kabinetnek, háborús kabinetnek feltétlenül józanságra és hogy mondjam, mértéktartásra van szüksége, hogy azt jól megfontolja, hogy Irán területére akar-e válaszcsapást mérni, tehát iráni területre, vagy, és akkor idézőjelet nyitok, megelégszik mondjuk a szíriai libanoni Hezbollah terrorszervezet szembeni valamiféle megtorlással, vagy iráni katonai létesítmények elleni támadással idegen földön, tehát mondjuk például Szíriában vagy Irakban, ami szintén Izrael számára, hogy úgy mondjam, megfelelő lehet, mert válaszcsapást mért, és egyébként fontos, nem csak szimbolikus, ez fontos jelentősége van, és egyébként, és még nem nyílt egy konfrontáció, és egy nyílt konfrontációt Iránnal szemben. Ez szerinted segítene? Tehát egy kicsit ilyen cseles megoldás? Nem tudjuk. Ma egy hete arról beszéltünk Jonathan Rabbi barátunkkal, hogy Irán valamelyik proxián keresztül lehet, hogy egy nemzetközi, sőt lehet, hogy nem is, Izraelben, egy másik országban egy nagykövetség ellen való terrortámadás. Ez valóban, ahogy mondta tökéletesen, ez egy nyílt háborús üzenet volt, viszont le is zárták, és nem tudom, hogy Irán tudta-e, hogy mennyire lesz ez sikertelen, vagy mi volt ennek a célja, hogy valóban csak ez a sok hűhó semmiért, független a darabszámtól, ami valóban csak Iránból 320 szerkezet indult el, viszont azt gondolom, hogy Irán is sejthette, hogy ez nem fog célt érni. Ők azt mondják, hogy így fogalmaztak, hogy minden célját elérte a támadás. Jó, hát nyilvánvalóan ezt mondják. Egyébként én ebben az izraeli vezetéssel, vagy az izraeli propagandával, ha úgy tetszik, annyiban vitatkoznék, hogy én is azon az állásponton vagyok, hogy Irán nem feltétlenül akart igazi kárt okozni Izraelben, hiszen ez napokkal előtte lehetett, már csütörtök, pénteken arról lehetett, hogy sajtóban, tehát ez azt jelenti, hogy a titkosszolgálatok nyilvánvalóan ennél sokkal több információval rendelkeztek, sajtóban lehetett olvasni amerikai tisztviselők szájából, izraeli tisztviselők szájából, hogy 24 órán belül, 48 órán belül fog valami történni, és Izrael tényleg példásan vizsgázott ezeknek a harci eszközöknek a likvidálásában, egészen példásan, és erről talán érdemes majd egy szót beszélni, amerikai, angol, francia és jordán segítséggel, tehát ezeket az államokat maga mögött tudva vizsgázott egyébként tényleg példásan az izraeli légvédelem, de nem volt egy igazi meglepetésszerű támadás ez. Azt nem szabad elfelejteni, hogy Irán és Izrael között legalább 2300 kilométer távolság van. Tehát erről szombat este beszéltünk Kaszter Robi barátommal egyébként egy stúdióval arrébb az Ultrahangon, amikor arról beszéltünk, hogy hogy Iránnak mekkora hadserege van mondjuk az izraelihez képest, az ebben a tekintetben nem is annyira releváns, mert a szárazföldi ütközet két ország között egyáltalán nem jöhet szóba, mert 2000 kilométernyi sivatagot meg bozótot kellene lassú tankokkal vagy azon kéne átmenni. Tehát ez itt igazából a légierő és a hosszú hatótávolságú, vagy nagy hatótávolságú fegyverek, rakéták azok, amik igazán számítanak, és ebben Izraelnek azért túlereje van. Nos, tehát igen, jól vizsgázott az izraeli légvédelem. Egy dolgot még hadd tegyünk hozzá. Ugyanakkor, és ami ellene szól annak, hogy hát kvázi Irán, akik azt mondják, hogy hát az Irán részéről, mivel hogy bejelentette, mivel hogy lehetett tudni, mivel hogy már mindenki tudta, és akkor ez egy jelképesnek tekintető támadás. Az nem volt egy jelképesnek tekintető támadás. Ez egy 400 harci eszköz volt, ezek nagyon komoly harci eszközök voltak, nem ilyen buherált, alagutakban összeeszkábált rakéták, mint amilyeneket a Gázából lőnek, ami természetesen elítélendő és bicskanyitogató, de nem ilyen típusúak, hanem bizony ezek rendkívül fejlett, több ezer kilométert átszelni képes
rakéták, drónok, amelyek idegen országok, például Jordánia légterén keresztül menve, meg Szíria légterén keresztül menve, minden gond nélkül. Tehát azért ez nem egy olyan egyszerű eset, amire Izrael azt mondhatná, hogy jó, hát persze szimbolikusan akkor visszakaptam. Tehát Irán azt csinálja, hogy évtizedek óta, nem tudom milyen példát mondjak arra, mint hogyha én évtizedek óta piszkálnám a Rajmundot, de évtizedek óta török borsot az orrál, okozok neki fájdalmat, majd amikor ő egyszer visszacsap, akkor utána én jövök, és akkor én elégtételt követelek, vagy... Igen, mondjuk ez egy történelmi pillanat, hogy ugye az van, hogy történt valami, és arra, amit ugye mindig Izraelt vádolják, egy sokkal nagyobb visszacsapás történt. Most számomra mindig az a kérdés, Raimund, hogy te egyetértesz azzal, hogy ha nem is direktben vág vissza Izrael, de mondjuk a Hezbollát kicsit jobban pofozza, mint eddig. Azt eddig is pofozta Izrael már október 7-e óta is teljesen jogosan, meg főleg azért, hogy ne induljanak meg úgynevezett alternatív frontok. Szerintem az iráni politikai vezetésnek azért annyi esze van, hogy Izraelnek legalábbis a Közel-Keleten, de lehet, hogy az egész világon a legfontosabb stratégiai, baráti szövetséges az Egyesült Államok. És mindegy, hogy mit mondanak a belpolitikában, vagy milyen siker, vagy azt gondolnak, hogy mindenkit le tudnak győzni. Szerintem Irán nagyon jól tudja, hogy nem fog az Egyesült Államok ellen háborút vívni. Márpedig, hogyha most mondjuk polgári célpontok, ahogy ezek most katonai célpontok voltak, és egy más jellegű háborút indítana, egyértelmű, hogy az Egyesült Államokkal találná magát szembe. Sőt, most már látja, hogy ott van az Egyesült Királyság, Franciaország, és amit igazából felkiáltó jellel kell megegyeznünk, hogy Jordánia, az a Jordánia, aminek 75%-a a lakosságnak palesztin, és beállt Izrael mellé. Teszem hozzá, egyik ország se örülne neki, hogyha drónok repkednének, meg cirkáló rakéták és ballisztikus rakéták mondjuk a légterében. Tehát pont egy olyan koalíció jött össze most Izrael mellett, amit annó a Hamas szét akart verni októberben, és egyébként szét is vert bizonyos tekintetben egy közel-keleti koalíciót Izrael. Én azért mondtam, hogy ez most egy olyan történelmi pillanat is, hogyha ezt a békát most le tudná nyelni, akkor a nemzetközi közvélemény újra mellé állna, és remélem, hogy nem lennének több százezres tüntetések Izrael ellen. Már most van, egyébként, hogy Irán megtámadta Izraelt, az Egyesült Államokban már Izrael ellenes tüntetés volt, és pont azért, és ugye több ország már meg ugyanazt mondja, amit októberben, hogy nyugalom, higgadtság a felek részéről, nem csak a Szent Atya mondja ezt, mindenki ezt mondja. Is ezt így mondja. van, Lavrov is ezt mondta. Az elképesztő cinikus, nem? Hát, Tehát, hogy Oroszország nyugalomra inti a feleket. igen, és nem is egyszer. Agresszióról. Ő nem szereti az agressziót, az oroszok nem az a típus. Ehhez képest most behajózott a földközi tengerre egy szép nagy igen, az hadihajó. egyik legnagyobb, igen. Két dolog, hadd egészítsem ki, hogy először is iterálnám, vagy nyomatékosítanám, amit Raimund mondott, valóban ez egy úgy mondjam, pozitív fejlemény, hogy nem várt partnerként Jordánia, és a közvélemény számára nem várt partnerként. Itt mindig megjegyzem azt, hogy amit a közvélemény számára diplomáciailag, ezt nyilván Raimund állam sokkal jobban tudja, amit a sajtó számára prezentálva van, mit tudom én, Jordánia elítéli Izraelt a nem tudom milyen agresszió miatt, és hű meg ha, közben azért a háttérben, neki. azért köszi szépen, hogy ezt megcsináltuk, ezt a munkát helyettem. Tehát, hogy azért a nemzetközi politikában ez nem ritka, hogy egy dolgot mondanak a közvéleménynek, és egy dolgot mondanak hátul. Ami a közvélemény egyik fontos üzenetét illeti, tehát a koalíció az mindenképpen dicséretes, ami szerintem nagyon érdekes, az Egyesült Államok reakciója, amikor azt mondtam vasárnap már, hogy egy esetleges izraeli válaszcsapást az Egyesült Államok nem támogatna. Ugye ezzel az amerikai Egyesült Államok, egyébként ez szintén felháborítja a közvéleményt, mi az, hogy nem támogatja, mi az, nem áll most kihátrál Izrael mögül, de ennél azért szerintem rafináltabb a helyzet. Ugyanis ha most Amerika bejelenti, hogy nem támogatja a válaszcsapást, az nem feltétlenül jelenti azt, hogy azt kéri Izraeltől, hogy ne válaszoljon. Ezt nem kérheti egyébként az Egyesült Államok. Tehát lehet, hogy azt mondja, hogy srácok, ha válaszoltok, azzal, hogy én eleve hátrébb helyezzem magam, és eltávolítom magam, ezzel garantálom azt, hogy egy bármilyen konfliktus nem fog kiszélesedni. Ha ő azt mondaná, hogy én teljes mellszélegességgel támogatom Izraelt mindenben, az egyben azt jelenteni, hogy Izrael háborúja az amerikaiak háborúja is, és az beinvitálná az iráni
az általam gonosz Szövetségeseket? tengelyének nevezett orosz, esetleg kínai, vagy ki tudja milyen más, Törökország például, amit egészen elképesztő, hogy egy NATO ország hogyan viselkedik ebben a konfliktusban, meg úgy általában. Tehát én azt gondolom, hogy ez egy diplomáciai szempontból ez egy okos húzás, amit az Egyesült Államok bemondott, hogy ő ezt nem támogatja. Ami még egy érdekes fejlemény tegnap éjszakáról, és akkor itt majd leviszem a hangsúlyt, az pedig az, hogy az izraeli háborús kabinet, egy 5 tagú szűk kabinet van, aki a végső döntéseket hozza. Egy külső megfigyelőként, ugye abban benne van Benjamin Netanyahu miniszterelnök, illetve Benny Gantz, az ellenzék vezetője, és aki egyébként katonaember. Nem, hogy katonaember és a vezérkari főnök volt, és egyébként az ő szoros párttársa, Gadi Eisenkot nevű figura, aki szintén vezérkari főnök volt, egyel előbb egyébként, mint a mostani. Tehát 2 elképesztően tapasztalt katonaemberről van szó, stratégiai szempontból is ő megfigyelőként van ott a kabinetben, tehát ha úgy tetszik, csendes tagként. Most az információ szivárogott ki, hogy ott abban egyetértés van, hogy valamilyen választ kell adni, a kérdés az, hogy mit és mikor, és állítólag abban viszont nincs egyetértés, tehát vannak olyan, és ez szerintem nagyon üdvözítendő, hogyha ebbe az irányba megy a dolog, az pedig az, hogy Izrael azt mondja, hogy jó, akkor hallgat az Egyesült Államokra, nem indít válaszcsapást, de cserébe kér dolgokat az Egyesült Államoktól, például annak engedélyezését, hogy hatékonyabb módon lépjen föl a palesztin terrorizmus ellen, és vagy nem tudom, jegelje a kétállami megoldás ötletét, nem tudom, még 20 évre. Tehát, hogy ennek én őszintén szólva rendkívül módon tudnék örülni, hogyha egy ilyen irányba menne el, hogy azt mondja Izrael, hogy oké, teszek engedmény, de hát azért business is business, akkor a másik oldalon meg legyen az amerikaiak szempontjából is engedmény. Nagyon szurkolunk, hogy a lehető legokosabb döntés szülessen. Ugye ennek az ügynek a kapcsán is fölmerül a nukleáris fegyverek kérdése ismét, szóval lehet látni kommentekben, meg mindenhol, hogy ez nagyon foglalkoztatja az embereket. És hát ugye most egy kicsit ide húzunk a európai kontinensre, ugye itt Ukrajna és Oroszország kapcsán is ez történik. Ugye egy héttel ezelőtt volt egy támadás, ugye itt a 2 fél vitatkozik, hogy ki volt, hogy a zaporizsnyai atomerőművet támadták. Elvileg ugye ukránok, vagy én legalábbis ezt így tudom, hogy ez egy ukrán támadás volt. Ugye orosz kézben van ez az atomerőmű, tehát azért logikus is, hogy talán nem az oroszok támadtak rá. Szóval a kérdés az, ugye itt is egy ilyen nagyon súlyos nukleáris baleset kockázata állt fenn. Ugye Zelenszkij is megszólalt, ő ugye visszaüti a labdát, és azt mondja, hogy Oroszország fog nukleáris fegyvereket belekeverni ebbe a konfliktusba. Szóval megint bejött ez a szó, és itt kering, hogy nukleáris. Azóta szakemberek elmondták, hogy igazából ez egy kommunikációs fogás, tehát hogy Ukrajna ezzel magára akarja hívni a figyelmet igazából, csak hogy ez mennyire szerencsés, hogy egy ilyen szóval, és akkor most idézőjelbe teszem, hogy ez nem csak egy szó, kezd el ismét valahogy képbe férkőzni Ukrajna. Főleg az elmúlt napok miatt láthatjuk, ahogy október 7-i tragédiának, de most az Irán sikertelen támadás, mondhatjuk, hogy sikertelen. Abszolút. Azt hiszem, tehát tényleg ez egy nagy győzelem Izraelnek. A legnagyobb vesztese nem Irán, hanem Ukrajna. És az egyik legnagyobb győztese pedig megint Oroszország, vagy akár Kína. Tehát amíg mi erről beszélünk, és a világ erről beszél, és az Egyesült Államok, és Franciaország, és az Egyesült Királyság nem csak katonailag, de akár később pénzügyileg, vagy csak egyszerűen a kapacitásaikat az akármilyen tárgyaló teremben ezt köti le, addig sem Ukrajnával foglalkoznak. Azt soha nem is akartak. Az Egyesült Államoknak az elmúlt évtizedekben sokkal komolyabb stratégiai érdekei voltak a Közel-Keleten, mint mondjuk Ukrajna Oroszország ellen. Ilyenkor persze már a Zelenszkij megszólal tegnap, meg is fog, próbálja felhívni magára a figyelmet. Ennek semmi köze ahhoz a tragédiához, ami a 6-os blokk
kupoláját érintette, és a Nemzetközi Atomenergia Ügynökség vezető, aki tényleg egy független szakértő, azt mondta, hogy szerencsére nem történt semmi, na de bármikor lehet. Ne felejtsük el, hogy Európa legnagyobb atomerőműve van, 2022. március-áprilisa óta orosz felügyelet alatt áll, és 2022. november óta nem is érte támadás, nem szerencsés. Tehát ez a minden héten van egy vörös vonal, amit valaki valamiért, azt gondolom, hogy ez nem az a kategória. Így is rengeteg olyan baleset van, véletlen áldozatok, civilek, de ez tényleg tabu kellene, hogy legyen mindkét félnek, mert történelmi tanulmányainkból láttuk meg hallottuk, hogy ez milyen óriási katasztrófával járhat. Én elég öreg vagyok ahhoz, hogy elég idős vagyok ahhoz, hogy Raimond, szerintem te is, bár te fiataloknak nézek ki. Én is kedvellek, jó. Ahhoz, hogy emlékezzünk a Csernobili katasztrófára. Tehát, arra emlékszem. Ha az ember atomfegyverről, nukleáris fenyegetettségről, nukleáris katasztrófáról, tehát hogyha az összes szinonimáját ezeknek a szavaknak meghallja, akkor a gyomra egy ilyen nagyon pici gombócba sűrűsödik. Ez minden jó érzésű embert meg kellene, hogy ijesszen. Én maximális egyetértek abban Raimunddal, hogy ennek az egész közel-keleti konfliktusnak az egyik legnagyobb vesztese ugye Ukrajna, abban a tekintetben, hogy nem csak a világ figyelme, de a nyugati fegyverszállítmányok, az egyébként véges nyugati fegyvergyártási kapacitások. Ugye ez is szerintem rendkívül nagy tanulság az ukrán-orosz, vagy az orosz-ukrán háborúban, hogy a fegyvergyártás mennyire limitált. Tehát, hogy nem úgy van az, hogy akkor bemegyünk csak pénzkérdése az egész, és bemegyünk a tankboltba, és veszünk 10 000 tankot, mert egyszerűen nincs. Mert egyszerűen nincs elég fegyver, nincs elég tank, nincs elég muníció, nincs elég rakéta, egyszerűen nincs elég, és a világ ismét úgy tűnik, hogy fegyverbe vonul, vagy ugye ezt látjuk hazánkban is, hogy a honvédelem ismét egy ilyen hátsó ülésről valahogy azért előre került fontosságban. Egész Európában. És egész Európában is egyébként nagyon jogosan. Szerencsére mi hamarabb kezdtük, igen, még a háború előtt. Ez így van. Ez így van, de azt gondoltuk az elmúlt 30 évben, hogy ez a múlté, ugye? A hidegháborús, meg ez a nukleáris fenyegetettség, és most nagyon előtérbe került. Zelenszky elnök, én azt gondolom, hogy az ő szempontjából egyébként logikusan, de hát mindenképpen dermesztő módon húzza elő ezeket a kétségbe esett... És ezt még a hétvége előtt, tehát amikor még közel-kelet nem is vitte a fókusz, csak ugye inkább a franciákról beszéltünk. Hát és egy héttel ezelőtt meg arról beszélt, hogy ha az Egyesült Államok nem szavazza meg azt a 60-100 ennek milliárd, kapcsán mondta így van, a törvénycsomagot, amelyben pénzt biztosít Ukrajnának, akkor a háború elveszett. Tehát, hogy azért hetente kell Zelenszkynek valamilyen kommunikációs aduászhoz nyúlnia. Most behúzta nem tudom mi a mindenvívőt, mint régen az autós kártyákban, ugye? Tehát igen. Most behúzza a tutit a nukleáris fenyegetettséggel. De az biztos, hogy azért azt nagyon reméli az ember, hogy azoknak a katonai vezetőknek, akiknek a döntései alapján tényleg zajlik ez a háború, azoknak van annyi eszük, hogy sok kilométer elkerülik az ilyen atomerőműveket. Azért az ukrajnai orosz kézben, nem orosz kézben, azok az atomerőművek nem arról híresek, hogy a legbiztonságosabbak, amúgy se. Tehát, hogy az még normális modus operandi alapján is veszélyesek, nem pedig akkor, hogyha petárdák, meg főleg a rakéták durognak a közelükben. Igen. Volt egy olyan esemény, amiről teljesen lekerült a figyelem, pedig nagyon-nagyon fontos Európa jövőjét illetően. Elfogadta az Európai Parlament a úgynevezett migráns paktumot, de hát ez ugye át lett nevezve, tehát ez leánykori néven kötelező kvóta, ugye, ami hol fölkerült a porondra, hol lekerült, mert mindig volt akadály, és nem lehetett ezt átvinni. Nagyon sokat beszéltünk itt ebben a stúdióban is erről, hogy hát ezt nem tudjuk elképzelni, hogy ez hogy fog megszavazásra kerülni. Na hát ez most megszavazásra került a múlt héten. Mi a véleményetek erről? Talán egy pár szóban elmondhatnánk a hallgatóknak, hogy ez Magyarországra vonatkozólag mit jelent. Azt szeretném hinni optimistán, hogy azt érzi a brüsszeli politikai vezetés, hogy süllyed a hajó, és amit lehet, húzzunk be. Mert úgy is jön a Trump, vagy esetleg az európaiak még jobb lenne,
úgy szavaznak majd júniusban, hogy nekünk már semmilyen mandátumunk nem lesz. Azt látom, hogy a legirracionálisabb döntéseket, legyen az büdzsé, Ukrajna támogatás, migrációs paktum múlt héten szerdán, gyorsan húzzuk be, mint amikor egy koalíciós kormány, vagy egy kormány érzi, hogy nagyon ki fog kapni a választásokon, és elkezd óriási beruházásokba, vagy elkezd óriási pénzköltésbe. Én nagyon remélem, hogy ez a hangulat van Brüsszelben, hogy érzik, hogy ők már nem lesznek döntési pozícióban. Hát, mint hogyha nem itt éltek volna 2015-től Európában, nem látták volna azokat a tragikus merényleteket, mint ha nem látták volna 2015 óta, hogy Skandináviától Spanyolországig egyetlen egy bevándorló nem tudott beilleszkedni a társadalomba, nem lett hasznos tagja a társadalomnak. Svédországban 300%-kal nőtt az erőszakos bűncselekmények száma, és az elkövető 90%-a nem Svédországban született. De ez elmondható Németország, Franciaország. Franciaországban fél évente egy kisebb polgárháborús hangulat van. Most megszavaznak egy olyan paktumot, ami tényleg teljesen irreális. Ezt Magyarország semmilyen formában nem fogja tudni támogatni, de ha nem támogatja, akkor pedig van egy 20 000 eurós büntetés, ami most fejenként egy 8 millió forintot jelent, tehát teljesen irreális. Nem fogják megoldani az Európa és az Európai Unió nagyon súlyos demográfiai problémáját. De nem is akarják. Nem, pont ezzel a paktummal nem derül fogják ki, tudni. hogy... Munkahelyteremtés, hogy egy újabb, hatékonyabb munkavállalói réteg nem sikerült 2015 óta Németországban sem. Annyira örült Merkel asszony, mikor a Willkommens Kultúrba meghívta őket, egyik sem dolgozik, egyik német autógyárban sem, de Skandináviában sem, Franciaországban. Tehát ez óriási nemzetbiztonsági kockázat. Nagyon, nagyon veszélyes. A legtöbb támogatása minden Európai Uniós államnak, ahol már mondjuk nagyon erős ez a réteg, Franciaország, Németország, Skandinávia, elviszi azt a szociális kiadást, amit egyébként a saját polgárai kaphatnának meg. Tehát ez a kultúrforradalom, ebből nem lesz gazdasági eredmény, és nincs olyan szolgálat a világon, amelyik meg tudná szűrni több ezer, több százezer bevándorlónak az igazi hátterét. Óriási veszélyt jelent. Van egy libanoni származású Amerikában élő, egyébként konzervatív újságíró nő, aki úgy fogalmazott, hogy amikor gyermek volt a 70-es években, akkor Damaszkusz volt a Közel-Kelet Párizsa, most pedig Párizs Európa Damaszkusza. És ez azt gondolom, hogy talán igaz is. Abban a tekintetben, hogy miközben az Európai Unió ilyen kétségbeesett próbálkozásokkal igyekszik a demográfiai problémákat megoldani, aközben óriási vagy szemellenzős módon viselkedik, vagy pedig óriási áldozatokat hajlandó ezért hozni, olyan áldozatokat, amelyeknek a következményeit, vagy olyan döntéseket, amelyek a következményeit valószínűleg maga sem méri föl rendesen. Azt gondolja, hogy a bevándorlás önmagában, hogy ez nem egy negatív dolog, az Egyesült Államok egy bevándorló ország, és büszke is erre, és egyébként lám nem is megy olyan rosszul nekik. Na igen, csak az Egyesült Államokba irányuló bevándorlás, most leszámítva a legújabb kori illegális migrációt, azért alapvetően egy ideológiai alapú bevándorlás, ahol mindenki egy közös célért, az amerikai álom megvalósításáért küzd, és ezért hajlandó a saját kényelmét és esetleg lustaságát háttérbe tenni, hogy a gyermekeinek egy jobb jövőt varázsoljon. Ez nem igaz a mostani, vagy nem feltétlenül igaz a mostani európai bevándorlásra, tehát erre a fajta, még a gazdasági jellegű migrációra sem. Tehát itt egy kultúrkamp folyik, egy kulturális háború folyik, nem akar európai jövőben gondolkodni senki. Közvéleménykutatások mutatják azt, hogy az európai migránsok legnagyobb része köszöni szépen, de nem akar részt venni az európai kultúrában, akármit is jelentsen az, ez a zsidó-keresztény kultúra, amit itt Európában most már több évszázada, évezrede óta művelünk, tehát legkisebb hajlandóságát sem mutatja abba, hogy besimuljon ebbe a vonalba. Teszi ezt úgy az európai vezetés,
hogy progresszív vezetés, hogy egyszerűen figyelmen kívül hagyja a tényeket, figyelmen kívül hagyja azt, hogy amíg eljut a szolgálati lakásától az Unió parlamentjéig, addig hány olyan negyeden kell végigmenni a taxival vagy a sofőrrel, amely no-go zóna mondjuk Brüsszelben, vagy akár Strasbourgban, vagy Párizsban. Tehát, hogy egyszerűen ezt a ilyen lábonlövést az ember még nem látott. Most ami Magyarország kiállását illeti, sajnos az a rossz híre, szerintem az a rossz hír mindenképpen van, hogy itt maximum csak elodázni tudjuk a problémát kicsi országként, megoldani nem. Ugyanis, hogyha bármit is tesz Magyarország, tegyük föl, keresztül megy ez a javaslat, még azért ennek keresztül kell menni egy pár bizottságon. Igen. Így van. Tehát ha keresztül is megy ez a javaslat, és Magyarországra jut a kvóta szerinti, én nem tudom, 10 000 migráns, most mondtam valamit, körülbelül egyébként ennyire van szó, jól tudom. És 3000-ről? Pardon, akkor ennél jobb a helyzet. De ez a kezdet. Tehát ugye ennek nincs vége. De ez lehet 10 000. Így van, de mondjuk lesz 3000 szorozva 20 000 euróval, ugye, és tegyük fel ezt a magyar államkassa, tegyük fel, ki is fizeti csak azért, hogy ne jöjjenek ezek a migránsok, és tegyük fel ezt a pénzt egyébként az Unió arra használja, az ő integrációs törekvésekre használja. Tegyük fel, és ez a best case, ez a legjobb opció lehet. Akkor is szembesülhetünk azzal a problémával, hogy ezek a migráns tömegek, vagy ezek a bevándorló tömegek 3 év múlva, 5 év múlva már nem illegális szíriai, én nem tudom milyen bevándorlók, hanem német útlevéllel, meg francia útlevéllel rendelkező, meg személyigazolvánnyal rendelkező, tisztes, becsületes európai állampolgárok lesznek. És általában a történelmi példák azt mutatják, hogy az ilyen típusú bevándorlás az nem az első generáció az igazán veszélyes, jelzem, azért ennek a veszélyét most is látjuk, hanem a második, harmadik generáció, amely majd, mert az első generáció az örül, hogy eljutott Szíriából, én nem tudom, Strasbourgba, vagy Nantba, és akkor ott valamiféle életet kezd, és tulajdonképpen megelégszik kevéssel, örül, hogy nem rakéták repülnek a feje fölött. Oké, de a második, harmadik generáció, amely majd lehet, hogy nem fog tudni olyan sikeresen integrálódni, lehet, hogy nem veszik fel azokra a divatos európai egyetemekre, amelyekre egyébként az európai szomszédját felveszik, és akkor majd elégedetlen lesz, és akkor majd elmegy egyébként indoktrináltatja magát különböző olyan vallási centrumokba, ahol még egy kicsit teletömik a fejét azzal, hogy az óhazában bezzeg milyen jó volt, és ez mindennek a rákfenéje, az a nyugat gyarmatosítása, és stb. És akkor majd elkezd radikalizálódni. Tehát ennek a levét nem most fogja meginni az Unió, és nem ez az uniós vezetés fogja meginni, hanem 5, 10, 15, 20 év múlva fogja minden európai állampolgár a bőrén érezni, amikor a német nyugdíjasnak ettől még nem lesz nyugdíjkifizetése, mert nem megy el az autógyárba dolgozni, az a szír bevándorló, és így tovább, ne legyen igazam. Egy kérdésem lenne, és aztán sajnos le is jár a műsoridőnk, de ez nagyon foglalkoztat, hogy ugye beszéltünk arról, hogy még azért az Európai Parlament fogadta ezt el, de az állam és kormányfőknek még el kell fogadniuk. Ugye ebben a stúdióban szintén beszéltük azt, hogy semmi gond, mert ugye egyhangulag kell, hogy elfogadják, és ugye Magyarország biztos, hogy vétózni fog. Na most ilyeneket lehet hallani, és ezt nem tudom, ez nekem nagyon új, hogy az Európai Bíróság úgy döntött, hogy nem kell egyhangulag, hanem a minősített többséggel ez át tud menni. De ez a terv. Hát amikor a játékszabályok Bíróság... alapján nem tudsz nyerni, akkor megváltoztatjuk a játékszabályokat, ilyen egyszerű. Tehát ez nem... Értem, csak az Európai Bíróság dönt ilyenekről? Tényleg várjuk meg a júniust, és legyen egy új európai vezetés. Tényleg. Hát amiről az előbb a Jonatán beszélt, csak én úgy tudom, hogy erről előtte a több millió, igen, hát direkt. Tehát tényleg az a több millió török, aki szorgalmasabb volt, mint bármelyik német, vagy az Egyesült Királyságba bement indiai, pakisztán. Ez volt a 90-es évek, 2000-es évek elején. Ez egy teljesen más generáció, tehát ők dolgozni mentek, vagy a tönkrement bányaiparból a spanyolok. Itt teljesen másról beszélünk. És az a baj, hogy a hétköznapjainkban mindig a gazdaságról beszélünk, a megélhetésről, és nem foglalkozunk a kultúrával. És hosszú távon viszont azt fog megfojtani minket, nagyon híres közgazdász mondta, hogy a kultúra megeszi reggelire a stratégiát. Az elmúlt 20 évben nem vettük észre, hogy olyan kultúrharc folyik a kultúránk ellen, most azért nem lesz konzervatív váltás, szerintem 180 fokos, Brüsszelben, mert volt egy olyan több évtizedes liberális baloldali kultúrharc Brüsszelben is,
ami minden rétegben, az adminisztrációban, a diplomáciában olyan masszívan beépült Brüsszelbe, amit egy választással nem lehet. Hát és az európai népek megnyerni. fejében is szól. Így az van, baj, tehát nem csak Brüsszelben. Németországban, Skandináviában kitalálom, hogy nem szeretem a dízelt, ne jöjjön dízel, a zöld ideológia, inkább egyébként marxista zöld ideológia, közben kiderül, hogy a postás, a rendőr, a pék mindenki transporterrel jár, vagy tranzittal, és nem mondtam automárka neveket, és dízel. Tehát lebecsüljük ennek a kulturális jelentőségét, miközben ez a kulturális jelentőség fog, meg adhat, meg már adott is a nyugatnak óriási pofonokat. Amikor majd ezek politikai tényezővé válnak Németországban, ne felejtsük el, hogy a német kancellár múlt héten törökül és arabul köszöntötte a honfitársait, Adenauer azért sírna, és a keresztény Adenauer, az alázat stratégiájával, hogy Kissinger hívta. Elképzelem, hogy mondjuk Franciaországban azt mondja egy francia elnök egy-két év múlva, hogy hát azért mégse legyen a külügyi tárca, mégse legyen a pénzügy, legyen a kultúra. És onnantól tényleg el fog veszni az az európai keresztény kultúra, mert majd Yusuf és Abu fogja eldönteni, hogy milyen kultúrát fognak a gyermekek tanulni. Nem szabad lebecsülni ezt a kultúrharcot, csak azért, mert ez nem a mindennapjainkat határozza meg, mert szépen felépítve ez később sokkal nagyobb pofont adhat nekünk, utána a gazdaságnak, a geopolitikának. Hát nézzük meg, mi történt az egyetemeken a nyugati világban, és nem akarok egy új témát behozni egyáltalán, de nagyon hasonló lesz a mintázat itt is. Tehát az, hogy ez a progresszív baloldali... Ez pont még az izraeli-arab konfliktussal is összefügg, ami a nyugati egyetemeken van. Hogyne? Hiszen mindenki Ez a palesztin-barát hangulat. az Ivy League-nek a diákjai, a Yale-től a Harvardig, a Berkeley-ig járnak a palesztin párti tüntetések. Nagyon ügyesen észrevették annak idején a 60-as években a baloldalon, hogy nem a politikai pozíciókat kell elfoglalni, vagy nem feltétlenül, mert hosszú távon sokkal fontosabb volt például az akadémiai pozíciókat elfoglalni, az egyetemeket, az egyetemi katedrákat, ahol most már második, harmadik, negyedik generációs olyan fiatalok nőnek föl, például az Egyesült Államokban, akik gyűlölik az Egyesült Államokat, gyűlölik Amerikát. Vagy olyan nyugati fiatalok, akik gyűlölik a saját hazájukat, és akkor helyébe valamilyen pán-európai uniót vizionálnak, de minden esetre azt, hogy Franciaország, vagy azt, hogy Németország, ezek a francia és német fiatalok, vagy Belgium egy belga fiatalnál, ezt gyűlölik. Gyűlölik a saját kultúrájukat, és valamilyen teljesen más dolgot vizionálnak, és ez egy hosszú évtizedek lassan, de szisztematikusan épített munkájának az eredménye. Na most, ha ezt meg tudta csinálni, és akkor ma már ez odáig fajult, ugye, hogy azon is vitatkozunk, hogy mi a nő, meg mi a férfi. Tehát ami teljesen abszurd lett volna, ha megkérdezzük a nagyszüleinket, hogy ez egyáltalán kérdése, majd következőleg a színek jönnek, hogy a kék az kéke, a fehér meg fehére, és így tovább, ki tudja még mit lehet megkérdezni. De ha ugyanez a mintázat, ha ugyanez a szisztematikus építkezés megtörténik, például kultúraváltásban, például a zsidó-keresztény kultúra váltásában, amit nem szabad alábecsülni. Tehát, és ezt mondom nem csak ortodox zsidóként és rabbiként, ezt nem szabad alábecsülni. Ne gondoljuk azt, hogy a szekularizáció, vagy a haladó nyugati értékek, azok nem zsidó-keresztény értékeken alapulnak, mert hogy azokon alapulnak. Semmi nem úgy magától nőttek ki ezek az ideológiák. Ezek az ideológiák egy evolúción mentek keresztül, és ennek az evolúciónak az alsó építőkövei, azok ugyanaz a keresztény kultúra, és ugyanaz a Biblia, amelyet mi nem építünk tovább, mert azt mondjuk, hogy nem szakadunk el az alapoktól. Tehát elképesztően veszélyes ez a játék. Én nem gondolnám, hogy ellentétben a progresszív baloldali eszmékkel, hogy ez most évtizedeket fog igénybe venni egyébként, hogyha mindez megtörténik, azok a pesszimista jóslatok, amelyekről lehet olvasni, ez sokkal hamarabb fog megtörténni, csak akkor meg már lehet, hogy túl késő lesz, mert mondjuk a francia választópolgárok jelentős része nem európai gyökerű választópolgár lesz, aki meg fogja választani a maga számára szimpatikus politikai erőt, amely kikerülhetetlen lesz, és az is lehet, hogy
hijabos lesz a francia miniszterelnök, nem tudom, 25-30 év múlva. Most Hijabos valószínűleg nem lesz, mert nő nem. Valószínűleg nem lesz. Nem túl derűs jövőt Nem. vizionáltok, de sajnos azt kell mondjam, hogy elég reálisak vagytok ennek ellenére. Nagyon köszönöm, hogy ismét itt Köszönjük voltatok. szépen. Köszönjük a lehetőséget, béke mindenkinek.